Добре дошли в Казанлък. Isten hozott mindenkit Kazanlak városában, Kazanlak környékén. Тук при нас местността се нарича долината на тракийските владетели. Ezt a helyiséget és ezt a helyet a trák uralkodók völgyének nevezik, hívják, mint tudjátok. Защото тук е регистрирана най-голямата концентрация на тракийски гробници и като цяло на находки, свързани с тракийската култура. Azért nevezték el ezt a helyet, mert itt van a legnagyobb koncentráció, tehát itt van a legtöbb ilyen trák sírkamra, sírhalom, itt leltek fel a legtöbb ilyet, és ezért kapta ezt az elnevezést ez a völgy. Най-старите данни, които имаме за първите хора, които са населявали българските земи, са свързани именно с траките. Те се водят едно от първите населения, които са живели по нашите земи. Itt Bulgária területén a legrégebbi lakosságnak a nyomai a trák kultúrára, a trák civilizációra utalnak, tehát a trákokról van szó, mint a Bulgária legrégebbi őslakosairól van szó. Повече от около 1000 години траките са живяли по тези земи, разпръснати из нашата територия, наброявайки повече от 100 различни племена, които са живяли по-отделно. Dori в някои моменти са враждували помежду си. Hosszú időszakról van szó, több mint 1000 évről van szó, amely felőle ez az időszak. Több mint 100 trák törzsről beszélhetünk, és hát nem ritkán, sajnos egymás között is háborúskodtak, harcoltak ezek a törzsek. През 5 век преди Христа едно от тракийските племена от Дриси взима надмощие над останалите и по този начин за първи път се образува държавност при траките. Те успяват да обединят останалите племена около себе си и да създадат държава. Krisztus előtti 5. évszázadban alakult meg az első erősebb állam alakulat, amit én is mondtam a buszon, ez a Odriszi törzs körül csoportosuló törzseknek köszönhetően alakult meg. Ez az ödriszai birodalom vagy királyság az 5. évszázadban Krisztus előtt alakult meg ez az első erősebb trák államalakulat. По този начин от периода 5 век преди Христа до 3 век преди Христа съществува царството на одрисите. És az 5. évszázad, Krisztus előtt 5. évszázadtól Krisztus előtti 3. évszázadig beszélhetünk egy aranykorról, amikor a fénykorát éri ez a trák államiság, az ötriszai birodalom, ez a fénykora. Всички гробници, които ще видите тук в долината, са именно от този период, защото тогава е най-големият възход. És az összes sírhalom, amit elhelyezkedik a trák uralkodók völgyében, ezt az időszakot fedi, ezt a bő 2 évszázados időszakot fedi, ekkor lettek itt eltemetve, tisztelve, dicsőítve ezek a trák uralkodók, ennek az államiságnak, az ödriszai királyságnak az uralkodói. Наблизо от нас на около 5-6 км има един язовир, който е построен в 1952 година. По време на строежа на язовира са открити останките на тяхната столица, древния град Szeftopolis. Innen nem messze tőlünk, én is említést tettem róla, kb. 5-6 kilométerre helyezkedik el a Koprinka víztároló, egy mesterséges tó, amelyet 1952-ben kezdtek el építeni, és az építkezések során bukkantak rá ennek a birodalomnak egyik központjára, fővárosára, Szeftopolisra, amely most a tó fenekén fekszik. Градът е кръстен на неговият основател Сев III, чието гробница е тази, която се намираме. És ezt a főváros Szeftopolisnak hívták, nem véletlenül a trák uralkodó adta ennek a fővárosnak a nevét, természetesen harmadik Szeft, vagy görögösen egyesek harmadik Szeftuosznak hívják a trák uralkodót, és a városát Szeftopolisnak hívták. За съжаление, откриването на града не е спряло строежа на язовира, така че в момента в наши дни останките от града се намират на дъното на язовира.
Sajnos a város feltárása nem változtatta meg az eredeti szándékát a mérnököknek, a tervnek, és a víztárolót megépítésre került, és elöntötte a víz a feltárt ókori трак fővárost. Но данните, които имаме от археологическите проучвания, които са направени тогава, показват, че градът е бил изключително модерен и така добре построен за времето си. Един от, може би, така най-представителните градове за този период и също времено много близо до древногръцката архитектура. Bukvalno je po gröcki obrazec postроен. A régészeti feltárásokat elvégezték, az összes elet kiállításra került. Egy gyönyörű, szép, pompás, korabeli modern városról van szó, a hellász kultúra vonásait hordozva magán, egy korabeli, korszerű, modern, nagy fővárosról van szó, Seftopolisról. Тази гробница, която ще видите в момента, е една от малкото в района, която археолозите откриват необрабена, по начина, по който се оставили траките. Én is említettem, hogy ez a sírkamra feltárásánál, hál' Istenre úgy került feltárásra, hogy még nem volt kifosztva. Ez egy viszonylag ritka eset sajnos, mert a kincskeresőknek köszönhetően már a több évtizedes hagyománnyal rendelkező kincskeresésnek általában ezeket a gazdag temetkezéseket már elég gyakran, még az ókorban, középkorban, a mostani korban elég gyakran kincskeresők megtalálják és kifosszák, de ez a sírkamra, ez az uralkodói temetkezési hely még épségben volt, és így sikerült a bolgár régészeknek feltárni. В много от тези паметници е влизано още в древността. Някои от тях са ограбвани от древни маняри, а друга част просто са разрушавани заради добрият материал, който представляват, именно идеално изработен и обработен камък, който може да се преизползва в нови строежи. Ezt mondta a srác is, hogy már az ókorban kifosztották ezeket a sírkamrákat, vagy nem ritkán az építkezések miatt és a kitűnő építőanyag miatt ezeket a kőtömböket széthordták és különböző más építkezéseknél felhasználták, és így kerültek tulajdonképpen megsemmisítésre ezek a ókori sírhalmok. През 45-та година след Христа тези земи, които тогава са населявани от траките, са завладяни от римляните и стават част от Римската империя. И по това време много голяма част от тракийските не само гробници, градове и селища са до някъде разрушени, в друга степен просто преизползвани, сменят се функцията, предназначението. И другото, което е важно, понеже римляните идват като един християнски народ, а траките са езичници, тези всичките храмове в много случаи умишлено са разрушавани като символ на една езическа култура, която не трябва да има в Римската империя. Krisztus után 45-ben már ezek a területek a római birodalom részévé válnak, Róma lesz itt az úr, és a később a kereszténységet felvett római birodalomban is ezeket az úgymond pogány szentélyeket már szándékosan kezdik el rombolni, felszámolni, úgyhogy ebben az időszakban is elég sok közülük felszámolásra került. Друг интересен факт за гробницата са камъните, от които тя е построена. Това тук, което виждате, е едрозърнест гранит. Той не се среща в Стара планина, планината, която е на няколко километра от нас. Fontos megjegyezni, ami az építkezési anyagokat illeti, itt hatalmas kőtömböket láthattok. Ezeknek az anyaga a gránitkő, de nem itt lettek ezek a gránitkövek, ezek az építkezési anyagok tulajdonképpen a közeli kibányászott közeli Balkán-hegységből, Sztárapaninából, hanem máshonnan lettek idehozva. Най-близката кариера за такъв камък е в Средна гора, която е на 38 км в права линия от нас. A
legközelebbi bánya, ahonnan kitermelhették ezeket a nagy, hatalmas gránitköveket, nem itt a közeli pár kilométerek közt Arapaninában vannak, hanem az úgynevezett középerdőben, Srednogóriának hívják azt a domborzati vidéket, 38 kilométerre innen délre fekszik a legközelebbi bánya, ahonnan bányászhatták ezeket a gránitköveket. Очевидно траките са били големи майстори, са разбирали от строителство, понеже този камък, който се намира в Стара планина, наистина е неподходящ за такъв вид строителство. Този в Средна гора е в пъти по-напад и по-лесно се обработва, същевременно е много по-здрав и издържлив във времето. Nyilván a trákok jó építők voltak, értettek ehhez a mesterséghez, nem hiába ezeket a szrednogóriai gránitköveket választhatták az építkezéshez, mert valóban sokkal szilárdabb, tartósabb építkezési alapanyagnak bizonyultak, mint az itt a közelben kibányászható köveket illetően, vagy mészkő, homokkőt illetően. Всички предмети, които виждаме на снимките, са открити вътре в гробницата. Именно те ни дават информация, според която учените могат да установят, че тази гробница е именно на Сет III. За разлика от другите, които са ограбени и нямаме предмети, там много често не знаем на кой владетел е гробницата, но тук имаме няколко доказателства, че това е гробницата на Сет III. Itt a képeken lehet látni, hogy milyen tárgyakat, milyen temetkezési kellékeket tártak fel az ásatások során a feltárás pillanatában, illetve a restaurálás után ilyen állapotban vannak, és éppen ezeknek a tárgyaknak köszönhetően be lehetett azonosítani, hogy kik temettek ide, hogy valóban egy Drákula uralkodóról, harmadik Szeatoszról van szó, ellenben nagyon sok más sírfalommal, sírkamrával, ahol erre nem volt lehetőség sajnos. На шлемът, който виждаме, точно тук където е челото, е изписано на древногръцки на Сет. Това е надписа с червени букви, който е изобразен там. A harci sisak kellős közepén, ógörögül, ott a piros felirat ezt jelzi, az volt felírva, hogy Szetnek a sisakat, tehát Szetnek ógörögül, ezt alanyi anyagot használták erre az esetet, és Szetosznak a sisak, harci sisakráról van szó. Ez tükrözi a felirat ógörögül. Другото доказателство са монетите, които са сечени от владетеля. За тях със сигурност знаем, че те са от времето на Сет III, са сечени от него до неговото царуване. Можете сами да видите приликата на изображенията от монетата и това от главата. Със сигурност става въпрос за един и същи човек. A harci sisak feliratán kívül másik bizonyíték és érv amellett, hogy erről a trák uralkodóról van szó, a pénzérve, amit ő maga veretett, Szett, harmadik Szett, a hasonlóságot ti magatok is láthatjátok a trák uralkodó fejének az ábrázolása közt, amit szintén itt találtak a sírkamrában, és a pénzérnél látható fejábrázolás közt a hasonlóságot fel lehet látni. Гробницата се състои от няколко помещения. Тук в началото имаме една представителна фасада, след това 13 метров коридор и две гробни камери. A magas sírkamra néhány helyiségből tevődik össze. Van egy előtér, ahol a fejet, a fejszobrot is találták. Van egy hosszú folyosó, egy 13 méter hosszú folyosó, amely a két sírkamrához, kör alakú sírkamrához vezet a központi részre. Мраморната врата, която е затваряла пред гробната камера, и до днес се движи като алуминиева дограма, буквално. A központi sírkamrába, a körkamrába egy márvány ajtó, márvány kapu vezet, és a mai napig tulajdonképpen azt mondja itt a srác, hogy tökéletesen funkcionál, működik a mai napig ez a márvány kapu. Nyitható, zárható, azóta is. Ние имаме изображения на две от тракийските божества. Те са вярвали в много богове. Едното от тях е Горгона Медуза, а другото е бог Хелиос, който е бога на Слънцето. A trákok több istent is tiszteltek, ezen a márvány kapun két istenüknek az ábrázolása látható.
A keleti kapun nem véletlenül a napisten, Héliosz ábrázolását láthatjuk, a nyugati kapun pedig a gorgona, a halál, az elmúlás, a lenyugvás szimbólumát, tehát gorgona medúzának az ábrázolása van. Предметите, които ще видят вътре в гробницата, са копия на оригиналите. Това е с цел или съображение за сигурност на обекта за населено място. Оригиналните експонати, които са намирани в гробницата, се съхраняват в историческия музей в Казан. Bent a sírkamrában az itt feltárt tárgyaknak a másolatát láthatjuk. Biztonsági okokból, ugye ez nem egy lakott terület, egy kültéren lévő sírkamra, egy helyi múzeum. Az eredeti tárgyakat a Kazanlaki Városi Történeti Múzeumban lehet megtekinteni, ott vannak kiállítva. Тук в района, освен тази гробница, имаме още 5, които са направени по този начин, социализирани и консервирани, достъпни за туристи, плюс още една шестата, която всъщност е Казанлъшката гробница, която е вече в града. Тя не е първият български паметник, който влиза под егидата на ЮНЕСКО. Ezen a sírkamrán kívül még 5 sírkamrát tártak fel, több van feltárva, de még 5 látogatható a turisták számára, plusz még egy, amiről én is beszéltem a buszon, a híres Kazanlaki, magában a városban elhelyezkedő 1944-ben feltárt trák sírkamra, tehát összesen ezzel együtt 7 sírkamrát lehet látogatni a turisták részéről. De több van, amit még a mai napig kutatnak és ásatásokat végeznek. Hogyha van valakinek kérdés, akár most, akár később, hogyha bementünk a kamerával, nyugodtan kérdezhettek. Igen.
a Balkán félszigeten, nem csak Bulgáriában, de Görögországban, Törökországban, Kis-Ázsiában, Szerbiában, az egész Balkán területén egészen Kárpát-medencéig bezárulnak. Rengeteg halom van, hát 100 halombat, tehát nem hiába hívják 100 halombattának, Hun-halomnak, Attila halomnak, rengeteg halmunk van nekünk is, ahol hasonló burgán típusú ugye, domborzatok vannak, ahol vagy ilyen rituálékat, különböző beavatási ceremóniákat tartottak, vagy temetkezési helyek voltak, vagy a kettő ötvöz egymást, a temetkezési hely és egyben beavatás is volt, a túlvilági élet felkészítéséhez különböző szintű beavatási procedúrákat végig csinálva. Itt is hasonlóságokról van szó. Még ott adtak olyat is, hogy ezek a kunhalmok jelző rendszernek a részei voltak a tetején. Ott táborozott valaki, és hogyha jött az ellenség, akkor jelzőtüzekkel ez nagyon gyorsan végigfutott a dombok között. Jelzőtüzek, abszolút ez igaz, azt jelenti, hogyha a veszély jött arra, hogyha támadott az ellenség, ez így igaz, ezt biztos, hogy használták, de nem csak a dombokat, hanem különböző magaslatoknak a csúcsát is egymásnak tűzjeleket adtak, füstjeleket adtak, hogyha jött az ellenség, ez biztos, hogy ez így van. Adtak jelzéseket egymásnak. Ezekre használták a hangokat, ezek ilyen praktikus megoldás volt, amikor háborúztattak egymással, messziről jeltadva egymásnak így. Tehát, hogy egy halom az mondjuk jelző funkcióval bírt, egyesek pedig esetleg temetkezési helyek, és lehet, hogy ezeket azért nem is állják föl, mert egy csomó vagy csak domb, de nem temetkezési hely. Lehet, abszolút lehet, hogy csak ilyen funkciója volt, igen, hadi szempontból, hadászati szempontból, ilyen stratégiai jelentősége. Abszolút a kettő nem zárja ki egymást.